Nagy sebességgel neki megy a kötélnek, az visszarántja, majd a tetejére borítja ezt a hajót a Tiszán, Timár közelében. A megdöbbentő videót mutatjuk még egyszer. Jól látszik, ahogy a hajó a hatalmas erejű ütközéstől a levegőben átpördül. Én próbáltam jelezni neki, hogy lassítson, de úgy látszik, hogy figyelmen kívül hagyott, vagy nem vett észre, vagy valami, és megtörtént a probléma. A baleset előtt nem sokkal egy másik, jóval kisebb hajó is arra ment. A felvételen látszik, hogy az viszont átfért a kötél alatt. Úgy tudjuk, hogy a rendőrségi hajó éppen a Tisza átúszását ment biztosítani, amikor a szabályosan kifeszített kombkötélnek ütközött. Csak a kapitány volt a fedélzeten, információink szerint nem sérült meg. Nagy kő esett le a szívemről, láttam, hogy felbukkant a vízen, és akkor kérdeztem, hogy egyedül volt, és mondta, hogy egyedül van, hál' Istennek. A kombkezelő szerint a hajós hibázott. A komp éppen üzemelt, ezért volt felhúzva a kötél. Ezt egyébként a többi hajósnak is jelzik, csak akkor mehetnek, ha kint van egy fehér zászló. Ha nincs kint, akkor várniuk kell. Ha nincs kitéve a teljes zászló, akkor a vízi közlekedésnek a szabálya szerint úgy kell megközelíteni a kompot, hogy az biztonságosan a révész tudjon intézkedni. Ha olyan hajó érkezik, hogy le kell engedni a kötelet, akkor a kompos leengedi a kötelet, és ad egy szabad jelzést a hajónak. A mostanihoz kísértetiesen hasonló baleset történt 2021-ben is a Tiszán. Akkor is a komp kötelének ütközött egy rendőrhajó, majd felborult. Egy közelben dolgozó matróz látta a balesetet. Igazoltak 2 becást, kötélet kértek, hogy engedjük le, menni akarnak él. Csak a kötélyhez sodródtak, és beakadt a felülje a drótba, mire a kötél ment lefelé. A rendőrök sérülés nélkül megúszták az ütközést, a hajó parancsnoka pénzbüntetést kapott, és fél évre a vízi jármű vezetéstől is eltiltották.